erős vár a mi Istenünk. A Kossuth Lajos Evangélikus Óvoda, Általános Iskola, Gimnázium és Pedagógiai Szakgimnázium Miskolc város szívében helyezkedik el. 15 évvel ezelőtt, 2001. augusztus 16-án került a Magyarországi Evangélikus Egyház gondozásába intézményünk középiskolai egysége. Miskolcon korábban az Evangélikus Egyház jelentős oktatási tevékenységet folytatott, intézményünk története közel 178 évre nyúlik vissza, az eperjesi evangélikus tanítóképzőt 1920 után Miskolcra költöztették, így intézményünk falain belül 1929-től folyik az oktatás. Az iskola 22 középiskolai és 14 általános iskolai osztályában, valamint 4 óvodai csoportjában jelenleg több mint 1000 gyermeket, diákot nevelünk, oktatunk. Óvodánk Miskolc központjában, az Avashegy lábánál helyezkedik el. 2500 négyzetméteres udvar biztosítja a mozgásfejlesztést, a szabad levegőn való tartózkodást. Mindig fontos feladatnak tartottuk a direkt tanulással szemben, hogy a gyermekek jól érezzék magukat, nyugodt, derűs légkörben harmonikusan fejlődjenek. A 4 csoport kis közösséget alkot. Így alakulhatott ki a családias légkör. Keresztény, szellemi nevelésünk során előtérbe helyezzük a gyermekek életkori és egyéni sajátosságait, kiemelten fontosnak tartjuk, hogy segítsük lelki-érzelmi fejlődésüket, hittel és szeretettel neveljünk. A 2011-2012-es tanévtől a szomszédos Istvánffy Gyula általános iskola átvételével több célú intézményé vált a Kossuth Lajos Evangélikus Iskola. Iskolánkban a 2012-2013-as tanévre beiratkozott első osztályosok alkották az első olyan évfolyamot, akik már mint egyházi iskolába jelentkeztek intézményünkbe. Angol. Iskolánkban évek óta működik emelt szintű angol nyelvoktatás, melynek keretein belül tanulóink lehetőséget kapnak az alapóra számon felül alaposabban elsajátítani a nyelvet. Emelt szintű csoportjainkban több idő jut mind az írásbeli, mind a szóbeli kommunikációs készségek fejlesztésére, autentikus és eredeti olvasott, illetve hallott szövegek értésének fejlesztésére. A tanárok nem csak az anyagot adják le, hanem foglalkoznak a jellemünkkel, fejlődésünk érdekében mindent megtesznek. Német. Iskolánkban a német nyelv oktatását az emelt szinten tanuló diákoknál kezdőszintről indítjuk. Ez azt jelenti, hogy a szóbeli felvételi számukra magyar nyelvből folyik. Biológia. Iskolánkban az emelt szintű biológia oktatás során az elméleti ismeretek mellett a magasabb óraszámnak és a kis létszámnak köszönhetően lehetőség nyílik a gyakorlati ismeretek megszerzésére. Évente 1 alkalommal terepgyakorlaton is részt vesznek diákjaink. Kapcsolatunk van a Miskolci Egyetem Kémiai Intézetével, a Hermann Gimnázium Természettudományi Laboratóriumával és a város környezetvédelmi és egészségügyi intézményeivel is. Magyar. Eredeti tantárgyú magyar nyelv és irodalom csoportunkat a szépirodalom szeretete és a minél magasabb szintű ismerete iránti igény miatt hoztuk létre. A magyar nyelv és irodalom kötelező érettségi tantárgy, emellett számtalan felsőoktatási intézmény felvételi tárgya. A 2005-2006 tanévtől iskolánk felvállalta a sajátos nevelési igényű gyerekek osztályszintű integrált oktatását is, elsők között a városban. Alkalmazkodunk a sajátos nevelési igény típusához, az elmaradások súlyosságához, az egyéni fejlődés sajátosságokhoz. A nyitott tanítási-tanulási folyamatban esetenként speciális módszereket alkalmazunk. Ha véletlenül nem vagy tökéletes, itt azon fognak dolgozni mind a tanárok, mind a diáktársait, hogy azzá tegyenek. Általános tagozat. Általános tagozaton felvételi elbeszélgetést nem tartunk. Tanulókat a központi írásbeli vizsga és az általános iskolai eredmény alapján rangsoroljuk. Pedagógia. Pedagógiai osztályunkban az érettségi mellett szakmára is felkészítjük a diákjainkat. Lehetőséget biztosítunk, hogy az itt megszerzett tudást a pedagógus vagy óvodapedagógus képzésben is hasznosítható legyen. A vitabírálgatás súlyos engedetlenség. Én jobban tudom, mi válik javadra, mert te még kicsi vagy ahhoz, hogy eldöntsd, mi a helyes és a jó.
Hitoktatás. Intézményünkben minden tanuló felekezetének megfelelő hitoktatásban részesül. Órarendbe építve heti 2 órában. Szívesen fogadjuk azokat a diákokat is, akik még nincsenek megkeresztelkedve. Minden hétfő reggel első órában 7 kezdő állítaton vesznek részt a tanulóink. Egy középiskolában mindig meghatározó lehet egy olyan közösség, amit a diákok kezdeményeznek, és amit innentől nagyon is magukénak érezhetnek. Hagyományt teremteni, nyomot hagyni magunk után egy iskola életében mindig nagy kihívás és nagy felelősség. A 10 perc diák színpad ilyen közösség. Diákok kezdeményezték, diákok mozgatják, tartják életben, bár még fiatal közösség, hiszen a valódi munka csak 2 éve tart, de a fiatal hajtás idővel megerősödik, s már ebben a 2 esztendőben is sokat erősödött. Túl vagyunk 2 alkotó táboron és egy bemutatón. Itt nem lehet unatkozni. Érdekesek az idejáró diákok, jó a közösség, és nem csak a tanulásról szól a gimnáziumi élet. Számít a diákok véleménye, amit a diáktanács határozottan képvisel. Jöhetsz bárhonnan, lehetsz bármilyen, nem diszkriminálunk.